A zsírégető program megkezdésekor állítsuk a powerboardot a legmagasabb nehézségi fokozatra. A zsírégetésről fontos tudni, hogy a megfelelő pulzusszámon történő mozgás égeti a legtöbb zsírt. Ez a pulzusszám függ a korunktól, valamint az edzettségi szintünktől. Azt már tudjuk, hogy amikor több kalóriát égetünk el, mint amennyit evéskor beviszünk a szervezetünkbe, súlyt vesztünk. A fogyás legjobb módja a zsírégetés, az erőnléti edzés és az egészséges étrend kombinációja. Ugyanakkor a legtöbb fogyasztóprogram sarokköve a kardió és megint csak a kardioedzés. Miért olyan hatékonyak a kardió zsírégető gyakorlatok? A kardioedzés több kalória elégetését teszi lehetővé. A szívverés felgyorsul, ennek következtében erősebben pumpálódik a vér, nehezen lélegzünk, izzadunk és kalóriát égetünk. Sok zsírégető gyakorlattal 100, de akár 500 kalóriát is elégethetünk attól függően, hogy milyen keményen dolgozunk, mennyi ideig végezzük a feladatokat és mekkora a súlyunk. A tornagyakorlatokkal történő kalóriaégetés azt is jelenti, hogy nem kell olyan sok kalóriát megvonnunk magunktól az étkezéssel. Milyen gyakran végezzünk kardioedzést? A kardiogyakorlatokat végezhetjük a hét legtöbb napján anélkül, hogy aggódnunk kellene a sérülések vagy túledzés miatt. Azt már tudjuk, hogy a zsírégetés fontos a fogyáshoz, de mely gyakorlatok a legjobbak és valójában mennyit kell csinálni belőlük ahhoz, hogy fogyjunk? Igazság szerint nincs olyan, hogy legjobb kardiogyakorlat. Az a legjobb, amit rendszeresen végzünk, tehát fontos, hogy olyasmit csináljunk, amit szívesen csinálunk. A zsírégető gyakorlatok nagyobb intenzitást adnak, mint mások. Nem gondolnánk, hogy például a gyaloglás jobban serkenti a szívverést, mint például az úszás vagy a kerékpározás. Ez még inkább elmondható az olyan tevékenységekről, amelyek futást vagy ugrálást is tartalmaznak. Ezekkel több kalória égethető el, mint az alacsonyabb intenzitású gyakorlatokkal. Ha a testünk alsó és felső részét is bevonjuk a mozgásba, könnyebb megnövelni a pulzusszámot és több kalóriát égetünk el. Ez azonban nem jelenti azt, hogy nem érdemes a kisebb intenzitású gyakorlatokkal foglalkozni. Mindkét tevékenységtípus lehetőséget kínál a kalóriaégetésre, és ha mindkettőt végezzük, akkor egy teljesen kiegyensúlyozott programot állíthatunk össze. Mennyi kardioedzésre van szüksége? Nem könnyű pontosan kiszámítani, hogy mennyi zsírégető edzésre van szükségünk ahhoz, hogy fogyjunk. Általában megfelelő ajánlás lehet a 45 perces mérsékelt vagy magas intenzitású mozgás a hét legtöbb napján. Az igazság azonban az, hogy egyénenként változik, mennyi kardioedzésre van szüksége az embernek, és olyan tényezőktől függ, mint az étkezésre bevitt kalóriák száma, az edzések gyakorisága és intenzitása, az anyagcsere, az életkor és a nem, az edzettségi szint, a testzsír százalékos aránya és a súly, valamint az edzésterv. Néhány jó tanács a hatékony kardioprogram összeállításához. Ha kezdő, indítson heti 3-4 edzéssel, a választása szerinti kardiogyakorlatokkal a teherbírásának megfelelő szinten. Hétről hétre hosszabbítsa az edzéseket, míg el nem érje a 30-45 perces folyamatos mozgást. Ahogy erősödik, próbálja ki hetente egyszer az időközi edzést, hogy növelje a kitartását és több kalóriát égessen el. Igyekezzen elérni a heti 5-6 kardioedzést, és próbálja variálni a gyakorlatokat és azok intenzitását.
A bombabiztos kombináció: kardiógyakorlatok, erőnléti edzés és kalóriaszegény étrend. Összefoglalva tehát a zsírégető edzés segíteni fog önnek a fogyásban, de akkor lesz a leghatékonyabb, ha erőnléti edzésekkel és egészséges, kalóriaszegény étrenddel kombinálja. A mágikus 3-as hosszú távon meg fogja hozni a kívánt eredményeket. A powerboardon a zsírégetés természetesen nem 10 perc alatt történik. Tudni kell, hogy a zsírégetés 40 perc után indul be. A pulzusszámot folyamatosan a megfelelő szinten kell tartani a zsírégetéshez. Ez a maximális pulzusunk 70-85%-a. A maximális pulzusunkat pedig úgy tudjuk kiszámolni, hogy 220-ból levonjuk az életkorunkat. A powerboard a vibrálás hatására stimulálja az egész testet, az összes izmot és eret, biztosítja a testnek a kellemes és eredményes kardiovaszkuláris edzést, növeli a pulzusszámot, serkenti az anyagcserét, ezáltal gyorsítja az emésztést, növeli az izmok munkabírását, erejét és tónusát. További kedvező hatásai, hogy megállítja a csonttömegvesztést, amit természetesen a mozgáshiány okozott, javítja a vérkeringést, az izmok közti koordinációt és rugalmasságot biztosít. A powerboard több oldalról hatékonyan támadja a cellulitiszt, csökkenti a derékfájást, a cukorbetegek számára pedig kifejezetten ajánlott, mivel serkenti a végtagok vérkeringését. Javítja a közérzetet, segít a koncentrációban. Nő az állóképesség és mellette erősödik az immunrendszer is, segíti az izületek újraépítését is. A teljes testvibrációs tréning növeli a pulzust, ezáltal javul a vér- és nyirokkeringés. A vér friss oxigénnel telik meg, mely az egész szervezetre kedvező hatással van, és javul az erek állapota. A powerboarddal 10 perces edzés felér egy 3-4 órás konditermi edzéssel, mi alatt akár 400 kalóriát is elégethetünk. A powerboard lényege, hogy akaratlanul is olyan izmokat mozgat meg, amit egy átlagos edzés nem. Használata során pedig hiába mozgatunk meg több izmot, ettől függetlenül a gyakorlatok végrehajtása nem lesz nehezebb, mint a talajon végeznénk, csak sokkal hatásosabb. Folyamatos használata során olyan változásokat fogunk észrevenni a testünkön, amiről álmodni sem mernénk. Mégis talán a legnagyszerűbb ebben az edzésformában, hogy kiméli a szívet. Idősek és fiatalok egyaránt használhatják. A kialakítása miatt pedig nem kell azon gondolkodnunk, hogy hova fogjuk tenni az edzés után, hiszen kis helyen is elfér, könnyen elrejthető akárhol a lakásban. Gondoljunk bele, hogy mennyi időt és energiát spórolunk meg azzal, hogy nem megyünk el otthonról. Kényelmesen, saját lakásunkban, akár gyermekeink jelenlétében végezhetünk alakformálást, aminek nem csak mi, hanem párjuk is örülni fog, hiszen azt látja majd, hogy felesége egyre csinosabb.
Hatékony és korunknak megfelelő edzésmódszerrel alakítsa át az életét. Figyeljünk arra, hogy a gyakorlatok végén nyújtsuk meg izmainkat, amivel szebbé és hajlékonyabbá tehetjük testünket. Légvétellel állítsuk vissza a pulzusszámunkat, majd a powerboardot már is elrakhatjuk a legközelebbi szekrénybe. Egészségünkre!